Szevasztok, szép jó napot! Mindenkit nagyon sok szeretettel üdvözlünk Szoki konyhájába, drága feleségemmel, Szilvikével együtt, ahogyan azt megszokhattátok. A mai napra is csak annyit tudok mondani, javasolni, huppanjatok le, dőljetek hátra, érezzétek otthon magatokat nálunk, nézzétek meg a receptet, ha megtetszik, készítsétek el, az garantált, hogy nagyon-nagyon finom ízvilág, roppant egyszerű, gyors az elkészítés, forró levegős sütőbe fogom ezt megsütni, egy kis ünnepi előzetes, de természetesen azok sincsenek kihagyva, akiknek mondjuk nincs egy forró levegős sütő otthon, hanem a hagyományos sütővel dolgoznak, ott is el lehet készíteni. Tehát azt szeretném mondani, irka-firka, pontosan a videó alatt ott lesz a sütési idő. Láthatok egy gyönyörűséges, jóságos karajt, gépsonkát, füstölt sonkát, kevés vajat, egy nagyon pici mézet, ami meg van kristályosodva, nem kell vele foglalkozni, majd éppen egy nagyon pici meleg vízbe beleteszem a tál alját, föl fog olvadni, vagy éppen egyből a lábosba, teljesen mindegy, vagy lesz egy kis hőkezelés, azt is mutatom, tehát ha van bekristályosodott méz, nem kell foglalkozni vele, az ugyanolyan jó virágméz egyébként, mint a többi fajta méz. Ebbe a kis tálkába láthatok egy pici szegfűborsót, szegfűszeget, mind a kettő őrölt formába. Akinek esetleg nincs őrölt, az a hagyományos módon, tudjátok, fog egy mozsarat, beleteszi, és pár mozdulattal össze lehet őrölni, ennyi az egész. Vagy éppen egy pici zacskóba, kloffolóval, jó, össze kell törni. Na, az a lényeg, hogy tényleg ez legyen ilyen, hogy mondjam nektek, porszerű. Na, így akartam igazából mondani. Láthattok petrezselymet, egy darab sajtot, sót, borsot, koriandert, egy pici olajat, egy narancsot. Ebbe a kis pixisbe éppen van egy 3 centiliter viszki, lehet viszkit használni, akár konyakot, viszki téren is hát nyilvánvaló, akár egy kis bourbon, skót viszkit, vagy éppen írviszkit, ami a kedvenc. 2 darab tojást láthattok, és 1 darab almát, egy pici fóliát, egy kloffolót, kezi csókolom, viszont lágytojás. El is kezdjük a receptet, töviről hegyére mutatok nektek mindent. Ja, és még 1 darab zacskó, tudjátok, zacskó között megy a kloffolás, azonnal kezdek. Foglalkozhatunk a húsival, nagyon-nagyon fontos dolog, számtalan videóban megmutattam nektek, és tényleg érdemes egy nagyon-nagyon pici figyelmet szentelni rá, akár egy karajnál, sertésszűznél, borjúszűznél, egy marha vesepecsenyénél, azaz egy bélszínnél találkoztok egy ilyen hártyás résszel, hártyás réteggel. Na most kétféle módon lehet itt eljárni, akár megfogjátok, tudjátok, 3-4-5 helyen beírdaljátok, amikor kloffoljátok a húst, akkor egy nagyon picit szétnyílik az a hártyás réteg, tehát nem fog összeugrani. Vagy a másik verzió, és attól függetlenül mutatom így nektek, hogy erről az oldalról, a hosszú karaj oldalról fogok indítani, szeletelés gyanánt. Tehát egyszer megfogjátok, egy nagyon-nagyon picit beszúrtok, és nézzétek meg pillanatok alatt ezt a hártyás részt, hát minél kevesebb hússal szoktam volt mondani, gyönyörű, szépen le lehet fejteni. Na most, ha egy pici hús rajta marad, nyilvánvaló, akkor sincsen semmi gond az égvilágon. Húslevesbe, paprikás máltásba és sok egyébbe el lehet használni. Aki gondolja, ezt a kis zsíros részt is le lehet szedni. Ennyi az egész. Na, itt be is fejeztem, mert nem ez a lényeg, hanem innen indítva legyártok, 4-en vagyunk, 4 gyönyörű szép szeletet, ezeket fogom megtölteni. Nekem ez a kedvencem. Látjátok, gyönyörűséges, fúj, enyhén zsíros, nagyon-nagyon kedvelem. Jöjjön a harmadik, és lesz egy negyedik, úgy, hogy marad épp egy pici, ezt teszem a mélyhűtőbe. Na, hozom a nejlont, és azonnal kloffolok. Ez paprikás máltás, húsleves, bármibe el lehet tenni egy pici zacskóba, a kellő időbe föl lehet használni, ez meg megy a mélyhűtőbe. Jöhet a húsok kikloffolása, ezt is számtalan esetben megmutattam nektek, és hát lényegében 4 cél lebeg a szemünk előtt. Tiszta marad a nagy deszkánk, megóvjuk a húsnak a szerkezetét, tiszta marad Szilvikének a ruházata, vagy ha éppen ott egy fehér csempesor lenne velem szembe, akkor nem kéne lebakarászni a húscafadokat. Nem utolsó sorban a fekete pólóm is makulátlan marad. Na, ráhajtom a nejlont, 2-esével kloffolom ki őket, hogy nagyon-nagyon kényelmesen tudjak dolgozni, és lényegében csak a kloffoló lendületét veszem igénybe. Ez azt jelenti, hogy nem kell erőt belevinni, nagyon-nagyon kényelmesen mutatom nektek,
hiszen karajról beszélünk, gyönyörű szépen ki fogom ütni. Azonnal mutatom nektek, mikor állok meg, mert ugye hagyunk egy kis szaftosságnak való játékos tartalmat is. Na, erről van szó, nézzétek meg, egy nagyon picit meg is emelem, hogy lássátok a vastagságot, tehát ennyit mindenféleképpen kell hagyni, nem szabad nagyon-nagyon vékonyra, hajszálvékonyra kiverni, akkor ki is száradhat a husi, így tökéletes és szaftos marad a tartalom. Na, haladok tovább. Jöhet a húsok ízesítése, fűszerezése, ízesítésképpen sót használok, fűszerek gyanánt, csak színes borsót és koriandert, mint nagyon sok esetben. Egy ilyen töltött húsnál lesz teljes mértékben tökéletes, nyilván ha van kedvenc fűszer, azt még bele lehet pakolni. Na, enyhén megsózom őket, minden szeletkét, és nyilvánvaló a túloldalt ugyanezt fogom tenni. Tökéletes sóval meg vagyok, jöhet egy kis színes bors, nagyon-nagyon szeretjük, és nyilván bármelyik borstípussal tudtok dolgozni. Fehér, fekete, rózsabors, zöldbors, vagy éppen keverve, mint ebben az esetben láthatjátok. Na, pakolunk rá. Nagyon-nagyon jól áll neki, és fantasztikus ízeket fogtok kapni. Ide még teszek egy picit. Víznézésre jöhet a koriander. Állítok a darálón egy picit, ennyi. Hamarosan fordítom a húsokat, túloldalt ugyanígy megteszem. Elkészíthetjük a tölteléket, a belevalót, a húsba valót pontosabban. Láthattok vajat, áttettem egy picivel nagyobb tálba, nyilván össze fogom keverni a többi alapanyaggal. Láthattok gépsonkát, sajtot, petrezselymet, és Szilvika azonnal megmutatja nektek, már föl is tettem 2 darab tojást főzni, lényegében 10-11 perces tojások, tudjátok, utána jéghideg víz, és gyönyörű szépen lehet azokat megpucolni. Na, gépsonkáról annyi, abszolút ahogy gondoljátok, tehát itt egy a lényeg, lehető legkisebbekre meg kell vágni, ezt úgy szoktam, fölcsikozom, és a csikokat egyszerűen megfordítva össze szoktam kockázni, ennyi az egész, ez azonnal megy a vajhoz, és természetesen elkezdem lereszelni a sajtot. Ilyen egyszerű az egész, jöhet a sajt, ezt azonnal belelapátolom, és lényegében a sajt után jöhet a petruska, 2 darab tojást egyszerűen csak át fogom törni. Tojások hamarosan megfőnek, reszelt sajt, sonkavaj összepakolva egy tálba, jöhet a petruska, és természetesen a tojás, ahogy megfőtt, ezt is hozzá fogom törni. Na, ahogy szoktam volt mutatni nektek, szár leválaszt, összekupacolom a petruskát, és lényegében a szokott módon akár gorombára, akár finomra össze lehet azt vágni. Így kerül a töltelékbe. Jó párszor át kell menni rajta természetesen. Jöhet a töltelék összeállítása. Éppen egy nagyon-nagyon pici sót teszek bele. Jöhet egy kicsit tört bors, az érzés, az élmény, és mindenféleképpen az ízek kedvéért nagyon-nagyon kedveljük. A petrezselyemnek belekotrom mondjuk az 1/3, és itt látjátok ezt a 2 darab főtt tojást, egy sima gitteren, egy rácson egyszerűen át fogom törni. Nyilvánvaló, aki gondolja, meg is lehet vágni. Na, eddig ilyen egyszerű volt, és ezek után se lesz bonyolult, hiszen egy jobbkezes technológiával egyszerűen össze fogom dolgozni. És egy nagyon picit a hűtőbe viszem. Húzzon vissza a vaj, utána lényegében jöhet a töltés. És menet közben elkészítjük a hús ravalót, tehát nem a belevalót. Készítünk egy nagyon-nagyon finom kis almát. Ezt teszem a hűtőbe, azonnal mutatom a továbbiakat. Készíthetjük a húsravalót, aminek a mértéke igen csekély, tehát egy minimális, de mégis ott a helye a húsom. Na hát, amit láttok itt, narancsal és almával dolgozom. Az almát ki lehet váltani akár körtére, de nem utolsó sorban említhetnék egy jófajta szilvát is, tehát avval is lehet esetleg cserélgetni, ami nektek a kedvencetek. Én almával és körtével szoktam főként elkészíteni az ételt.
Kettévágom az almát, egy karalábévájóval kiszedem a magházat, a szár részét, és lényegében 4 darab cikkelyre el fogom vágni, és így kerül majd hőkezelésre. Na, mint mutatom nektek, szabály szerint 4-es vágás, nem kell vízbe tenni, semmi szükség nincsen rá. Megfogom a narancsot, és húzok mondjuk 3 ilyen kis szeletkét belőle, legyen 4, bőven belefér. Ezeket a fehér részeket, amennyire tudom, le fogom vágni róla, ki fogom metszeni. Most itt egynél megmutatom, hogy mi a lényeg. Utána összefogom, és ilyen nagyon-nagyon pici kis vékony zsülierre föl fogom vágni, így kerül a gyors forralóba. Úgy szintén megteszem ezt a másik 3 héjnál is. Itt az a lényeg, a fehér részeket mentsétek le róla. Ne legyen kesernyés az ízhatás, nagyon-nagyon fontos. Amennyire csak tudjátok. Ez így tökéletes. Megfogom, megfordítom, és ezt is ilyen kis zsülierre vágom össze. Azonnal teszem föl. Elkezdtem felolvasztani egy gyors forralóba ezt a picúnyi mézet, ami be volt kristályosodva, és ebben a helyzetben gyönyörű szépen nézzétek meg lehet tenni. Miközben olvad, az elfelezett narancsnak az egyik oldalát, mert bőven elég ennyi, ez kb. Jó deciliter ki fog jönni, belecsavarok ebbe az üvegedénybe, és azonnal hozzá fogom önteni. Ilyen egyszerű az egész, ahogy meg vagyok vele, már öntöm is hozzá. Jó sok mag nélkül, tudjátok. Ez jó kis mag nélküli narancs. Na, ezt a kanalat meg azért használom, sokkal-sokkal gyorsabban megtörténik a folyamat. Egy picit ráfogtok, odaszorítjátok, és gyönyörű szépen nézzétek meg, ömlik ki alé. Ez miatt nem veszek elő egy narancscsavarút. Vagy facsarót, bocsánat. Na, hadd szóljon, jöhet bele a narancslé, elkezdem fölfőzni, jöhet bele a picúnyi viszki, jöhetnek a fűszerek, és jöhet a zsülierre vágott narancsnak a héja, és természetesen az almák. Ez a hőkezelés körülbelül egy 3-4 percet vesz igénybe. Megtörtént az almák hőkezelése, ebben a pillanatban le is zártam a tűzhelyet, nézzétek meg, nagyon-nagyon szépen besűrűsödtünk alul, majdnem, hogy egy mártást kaptunk, ezt is föl fogom használni. Na és mutatom az almákat nektek, gyönyörű szépen meg is szúrom, egybe maradtak, de majdnem, hogy azt mondhatnám nektek, hogy félpuhák, tehát egy a lényeg, semmiféleképpen nem szabad szétfőzni. Megyek, töltöm a húsokat. Következésképpen jöhet a húsoknak a betöltése, roppantó egyszerű a dolog, és látjátok, gyönyörű szépen visszahűlt a töltelék, tehát egy nagyon picit visszahúzott a vaj. Nagyon sokan kérdezitek, mi az a visszahúzott a vaj. Hát visszahűlt a vaj, sokkal-sokkal jobban lehet kezelni a tölteléket. Na, igazság szerint annyit kell tenni, hogy nagyjából böcsülettel el kell 4 fele választani a tölteléket, készítünk egy kis gombóckát, abból egy nagyon pici hengert, és lényegében jöhet a betöltés, középre teszem nagyjából, elkezdem fölgöngyölni a szokott módon, és lényegében, mint a töltikénél, a végeit el fogom nyomni, be fogom zárni. Ezután teszem fóliába. Egy pici olaj kíséretébe. Ennyi az egész, így fogok az összes hússal most eljárni. Jöjjön a következő. Beleteszitek, pici kis henger, jöhet a hajtás-pajtás, ennyi, kezit csókolom, nagyon-nagyon egyszerű. Be kell hajtani, és jöhet a fólia ezek után. Csomagolhatjuk a jóféle kis húsokat, és mondom nektek, már nagyon éhesek vagyunk, imádjuk ezt az ételt, próbáljátok ki. Na, egy nagyon fontos dolog, és esetleg egy kis segítség nektek, gondolom sokan találkoztatok avval a sémával, az alufóliába sült húshoz oda ragadt a fólia. Na most, egy pici kis taktikával, praktikával ezt el lehet kerülni olyan módon, hoztok egy nagyon pici vizet magatokkal, tényleg csak megfröcskölitek a fóliát, ennyi, jöhet az olajszórás, nem kell nagy mértékben, jöhet az első húsirá, ide is teszünk egy kis törődést, és egyszerűen ebbe a helyzetbe lehet göngyölni,
és nem kell túl szorosan, ez is nagyon-nagyon fontos. Itt a végét el lehet szorítani, egy csavarás innen, egy innen, föl kell állítani a kis masnit, szaloncukor, effektus, kezi csókolom, mehet a forró levegő sütőbe be, vagy pontosabban annak a tálcájába, azonnal folytatom a többivel, és mutatom nektek, tolom be őket. Épp egy pici vizet tegyetek rá, egy kis olajszórás, pompás, jöhet a húsra is egy kevés, és lehet csomagolni. Itt nem kell szorosan, épp óvatjával, itt a végét viszont össze lehet szorítani, és egy innen tekeréssel meg is vagytok vele. Mehetnek a jóféle kis töltött húsok a forró levegős sütőbe, 175 Celsius fokon sütünk, nézzétek meg, már most nagyon-nagyon jól néznek ki, 25 perces időtartományba, utána nyilvánvaló, mutatom még nektek, lesz egy nagyon pici hőkezelés, amikor ezek a fantasztikus almák rákerülnek. Na, mi itt a lényeg? 175 fok, 25 perc, mutatom addig a továbbiakat, hiszen elkészítjük az almás feltétet is rá. Annyit teszek, egyszer megfogom, egy burkolással teszem a tányérra, és lényegében, amikor már ki lesznek csomagolva a húsok, egyszerűen egy fogvájóval odaszúrom, viszont nézésre mehetnek vissza a sütőbe. Ilyen egyszerű az egész. Csú, de jó illata van. Fantasztikus. És láttátok, ez is milyen egyszerű. Nem kell sokat foglalkozni vele. Nagyon-nagyon kellemes. És ezt a pici szószt is fel fogom természetesen használni a végén. Egy hajtás, ennyi volt az egész. Várjuk a húsokat. El is telt az első szakasz, jöhetnek ki a húsik. Hát ebben a helyzetben nagyon sok mindent még nem láttok. Ilyenkor hagyni kell egy nagyon picit pihenni őket, és általában egy nagyon pici szaft már keletkezik. Szilvikének megmutatom pontosabban nektek. Na, ezt így kell hagyni, ahogy van, és természetesen a húsokat se kell kiszedni egy külön tányérra. Ha van még szaft, ami ki szeretne csöpögni, mindenképpen oda tegye meg. Na, hozok egy maghőmérőt, hogy ezt is meg tudjam nektek mutatni. Szúrunk egyet, ebből nagyon sok mindent meg lehet állapítani, nézzétek meg, gyönyörűségesen vajpuhára meg van sülve, de még egy picit gőz alatt tartjuk, és nyilván hagy hűljön egy kicsit, hogy ne égjen meg a kezünk. Na, kb. 3 perc múlva találkozunk, mutatom a továbbiakat nektek. Eltelt kb. Egy 3 perc, jöhet a kicsomagolás, természetesen még mindig tűzforró a húsi, de már jobban kezelhető, és látjátok, érzitek, lötyög benne, tehát nem ragadtunk oda. Nagyon-nagyon óvatosan lebontom a fóliát, jöjjön a szaft is vele együtt, nyilvánvaló, föl fogjuk ezt is használni. A fóliát ebbe az esetben el lehet haigálni, és lényegében látjátok a majdnem kész terméket. Na, annyi fog történni, megfogok egy ilyen szépséget, a tetejére szúrom, sréhizavé, kezit csókolom, és egy pici kanállal, amit hozok azonnal, ezt odébb rakjuk, rá fogok egy nagyon pici szaftot helyezni ebből a jóságból, ami itt a gyors forralóban van. Ennyi, hagyom egy picit lecsöpögni, és természetesen megy vissza a kosárba. Így fog kinézni egy húsi, és természetesen itt már 200 fokon 2 perces hőkezelés kap. Mint utolsó felvonásként mehetnek vissza a húsik, megspékelve van jóféle kis almával, füstölt sonkával. Hát tényleg kívánom, hogy próbáljátok ki, egy csodálatos ünnepi étel. Na, ebbe a helyzetben viszont, mivel nem csomagolt a hús, hanem már ki van bontva, nagyon-nagyon óvatosan, ne boruljanak el, sokkal szebb a hatás, visszateszem, és az említett módon, bocsánat, csak itt visszakézből dolgozom, tehát 200 fokra betesszük 2 perc, viszont nézésre azonnal mutatom nektek a komplett végeredményt, és lényegében utána már tálalunk.
El is készült az étel, mondhatnám, kis karácsonyi sertés sült, nyugodtan lehet alkalmazni az ünnepek alkalmával. Na, hát itt az igazi törődés. Rásütöttünk a sonkára egy nagyon picit, elkezdett megpirulni, és tényleg ezek a fantasztikus, nagyon jó karácsonyi illatok velünk szembe jönnek, vagy pontosabban majd veletek szembe. Várok 2 percet, azonnal kitálalom, és megmutatom nektek belülről is, hogy hogyan nézzünk ki. Na de itt igazából csalódás senkit nem fog érni. Nagyon sok szeretettel mutatjuk nektek a kitálalt végeredményt, ahogyan azt megszokhattátok. Hát én azt mondom, és egy ötletet adva nektek, ugye nagyon sokan például vagy sütővel nem rendelkeznek, vagy éppen egy ilyen 4 személyes étel miatt nem gyújtják be a sütőt. Hát tényleg megmutattam nektek így pikpak csicsa dildó technológiával, hogy egy ilyen akár ünnepi ételt, egy karácsonyi ételt is ebbe a forró levegő sütőbe gyönyörű szépen el lehet készíteni. Időrendben is teljes mértékben jók vagyunk, tehát egy gyorsan puhuló hússal dolgoztunk, készítettünk egy nagyon tökéletes kis tölteléket, rásütöttünk egy fantasztikus fűszeres almát, amit beburkoltunk füstölt sonkába, 2 perces hőkezelés pluszba, és látjátok itt a végeredményt. Tehát tiszta szívből ajánlom, aki esetleg a karácsonyi ünnepekre oda szeretné tolni, és mondjuk a vendégeket várva, azt mondhatnám, kis cselesen, hogy elkápráztatja majd őket vele, és így is gondolom. Na, egy kis rizssel, vegyes salátával, a jóféle kis pecsenyelével, amit kinyertünk a kosárból, nagyon fontos. Nehogy elfelejtsétek, nehogy ott hagyjátok, ez nagyon hasznos. Húsokat meg lehet locsolni, a rizst meg lehet locsolni, viszont nézésre. Hát fogadjátok nagyon sok szeretettel, fogyasszátok el nagyon jó egészséggel, hamarosan ismét jövünk egy finomsággal. Nagyon-nagyon fontos, ha jönnek a vendégek, fogvájókat előtte kivenni. Szevasztok, hamarosan találkozunk, sziasztok!